A debreceni kupa visszavágón elszenvedett 5 gólos vereséget követően a bajnokságban Jászberényben kapott ki 2-1-re a Spari, így a Tiszaújváros elleni hazai meccsen csak a győzelem volt elfogadható Mátyus János együttese számára. A tabella utolsó előtti helyezettjeként érkező vendégek 70 percig tartották magukat, de a nyíregyháziak végül Harsányi 2 góljával otthon tartották a 3 pontot. Minden győzelem nagyon fontos, de most különösen jó esett az, hogy ilyen magabiztos győzelmet arattunk, hiszen egy elég kemény hetünk volt előtte. Két kevésbé sikerült mérkőzéssel, köztük egy kudarccal, ami Jászberényben ért minket. De hétvégén már újfent úgy játszottunk, ahogy korábban, és hál' Istennek nyertünk, és nagyon-nagyon szép győzelmet arattunk. Boldog voltam valóban. A Tiszaújváros ellen duplázó, télen érkező Harsányi Zoltán eddigi 5 tavaszi bajnoki meccsén 5-ször volt eredményes. Minél többet akar egy csatán lőni, úgyhogy itt nincs minimum vagy maximum. Az a lényeg, hogy tényleg a csapaton szerettem volna, és remélem, hogy be is bizonyítottam, hogy tudok segíteni. Az NB3 keleti csoportjának tabelláját a Nyíregyháza Spartacus vezeti 55 ponttal, megelőzve az 52 pontos Ceglédet. A Spari szombaton a második helyezett otthonában lép pályára. Minden ellenfelünk az évmérkőzését játsza ellenünk. De most ez számunkra is roppant fontos, hiszen a második helyzettel játszunk. Általában az edzők óckodnak attól, hogy kijelentsék, hogy sorsdöntő meccs, meg nagyon fontos meccs, meg mindent eldöntő mérkőzés. Nem erről van szó valóban, de úgy érzem, hogyha nyernénk, már pedig nyerni szeretnénk, akkor hatalmas lépést lennénk a bajnoki cím felé. Onnantól kezdve már nehéz lenne még egyszer szerintem megfogni, de a mérkőzés végét még várjuk meg ezzel. A másik megyebeli NB3-es csapat, a Nyírbátor, a legutóbbi fordulóban 0-0-ás döntetet játszott a Jászberénnyel, és az így szerzett 1 ponttal elkerült a tabella utolsó helyéről. A bátoriak szombaton épp az általuk megelőzött Tiszaújváros otthonában lépnek pályára.